azt éreztük, hogy ez most olyan, aminek mi vagyunk a célcsoportja. Tehát hogy egy olyan program, ami cserkészkörökben zajlik, de mégis családos, tehát hogy a gyerekeinknek is van programja, mi is találkozunk azokkal, akikkel találkozni szeretnénk, és abszolút belefér az, hogy ez egy ilyen jó hangulatú cserkészkörökben való, de mégis családi lazulás, és nem az van, hogy a lányokat lepasszoljuk, amíg csinálunk valamit, hanem velük is van mit csinálni együtt. Ez egy hiánypótló fesztivál, ami itt most megszületett, tehát hogy ennek a gondolata már régen megérett a cserkészekben, mert most arra fölnőtt egy olyan generáció, akik már a 90-es években, 2000-es években is cserkészek voltak, most meg már 2-3 gyerekes családapák, családanyák, és ők is szeretnék egy kicsit a cserkészetet újra megélni. Tehát tulajdonképpen ez a Gubacs Fesztivál adja meg ezt a lehetőséget. Azt gondolom, hogy cserkész nevelésünknek a meghosszabbítása az a korosztály, akik a családoknak a szülői rétegét adják. És emiatt ez egy izgalmas új kihívás számunkra, hogy hogyan tudjuk megtalálni azt, hogy azt a tapasztalatot, amit az idősebbjeink magukba gyűjtöttek, azt át tudjuk adni, de oly módon, hogy az ebben való lehetőségeket, az önállóság megélését, a felelősség megélését, azt a mostani 20 éves cserkészek is meg tudják élni. Gotta wait forever before you go and break my heart. If you're thinking that we shouldn't be together, just leave me in the dark a little longer. Van egy kulcs fogalom szerintem, ami nagyon sokszor előkerül. Az egyik a felelősségvállalás, a másik pedig az önfejlesztés. És szerintem a cserkészszerűség az ezt jelenti, hogy felismerjük egyrészt a felelősségünket a társadalomban, érezzünk bátorságot arra, hogy ha látunk valamit, akkor odaálljunk, megfogjuk, kezdjünk vele valamit, és közben pedig ne felejtsük el, hogy folyamatosan tanulnunk kell, fejlesztenünk kell magunkat. Én azt gondolom, hogy ez a két alapelv, ez mindenképp a cserkészies jelleghez kapcsolódik. Say it's over, over on the west coast somewhere, in the middle of the city, New Year's Eve Times Square. Say it's over. A cserkészetben nagyon hamar arra szocializálódik az ember, hogy gondoskodjon magáról. Tehát, hogyha kimegyek az erdőbe, akkor vagy leülök a földre, vagy építek magamnak egy padot. És hogy én szerintem ez nagyon hiányzik a társadalomból, hogy a saját életünket formáljuk, és hogy ne a sülcsirkére várjunk, hogy majd valaki ilyen intézi helyettünk. És hogy én azt látom, hogy aki elég sokáig van benne a cserkészetben, annak ez olyan szinten zsigeré válik, hogy utána észre se veszi. Tényleg itt lehet látni hátul is, hogy azért tényleg mindenki együtt van, és az, hogy nem kell otthon hagyni senkit, hogy senkit nem vár otthon senki, mert mindenki itt van, az azt mondom, hogy egy olyan kis idill, amit így kár lenne kihagyni, és hogy azt hiszem, hogy a család az egy nagyon fontos kötél a világban. Én nagyon bízom benne, hogy sok ilyen sorskegyelt gyerek tud felnőni, hogy tényleg nem csonk a családban, és hogy a szülők megmaradnak, régi módiasan együtt maradnak, és tényleg egészen addig, míg ki nem repülnek a gyerekek, így támogatják őket, sőt még utána is. Készült Magyarország kormánya megbízásából, az Európai Unió támogatásával.